meg a pénz. Csak a nagyon mocskos felveszek. Ja. Tehát ha már így a rejszolásnál tartunk, jöjjön egy szerelmes szám. Adjatok neki! Na, a címe Faszopó Kupidó Attila, szület, és be is mutatja. Be is mutatod, Attila? Ez ma az én napom, érzem lesz, dolgot adom, történt, mondd vele, elmér jobb, ismeretlen, de nem veszek, szép úgy szívőbb, az égyenket, ha kötöd, nem minden a fejben előre készít, céloz és rettegedsz, tudom, most én célzom rád, hát felhét tartek, hogy jó. Az élet, mikor hagytom, mert tényleg téged, te és a remény. Az élet mellett egyen jogok, te a sütemény. S ismételni hiszem, majd nektek minden jó barát, bármely jó elmében. Ugyanezt a nyilván. Gondold ezt a témát. És megint itt a mellettem kezdek nyújt a remény. Hívek nyújt a hívek végén, nem tud talán jól, és letartok meg. Csak ő viszont szálljon. Tényleg? Melyik? Nézd már, megint találj!